Köszöntelek benneteket, most egy különleges este van, kísérletképpen ezt így csináljuk. Együtt vagyunk az amerikai társainkkal, az Európa és Amerika egy Zoom teremben van most, és egy időben. Remélem mindenki hall engem. Hallotok engem, magyarok? Amikor elkezdjük a webináriumot, az európaiak számára, akkor van egy... Jó, köszönöm. Tehát... Okay, so I will start recording right now. Igen, akkor Kásá még most kezdi a felvétel indítását. Szóval ez most így kísérleti jelleggel csináljuk így. És akkor itt az első rész végén lesz egy 10 perces időszak a kérdések tisztázására. Tehát akinek van kérdése, írhat be azt a Q&A részben. And then next week we'll be able to coordinate with them questions that they turn to us in advance, what they might be, and answer. So we'll experiment with it. We'll see how. Jövő héten is lesz ilyen kérdés-válasz rész, tehát hogyha marad kérdéseket, akkor jövő héten megválaszoljuk. A mai nap, mivel is kezdjük? Természetesen a nyilatkozattal. Mindaz az információ, amit megosztok veletek, kommentár, vélemény, nagy része ezeknek az információknak személyes tapasztalataimon alapul, ahogy én a tudományt látom, az szerint oktatási és információs célokkal osztom meg kizárólag. Ezeket az állításokat, amelyeket itt hallani fogtok, nem értékelte, nem cenzorálta semmiféle szabályozó szervezet, például az FDA, és nem célja, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzen bármiféle betegséget vagy egészségügyet. Nem végzett orvos vagyok, és nem a orvostudományt képviselem, kutatásokat végzek azért, hogy ezeket tudjuk és tudjátok hasznosítani. A múlt héten voltam a szokásos éves felülvizsgálatomon, és az orvos There's good things they do and most things not so good. And I have an understanding with my medical doctor. He's a young guy. Az orvosom egy fiatal ember. Nem régen végzett az egyetemen. I just do the regular annual physical. Tehát ez egy éves fizikai vizsgálatot jelent. Last year was the first time I met him. Tavaly találkoztam ezzel a fiatal orvossal. Shared with me something. I mean, I wish I could record this. I wish I knew what he was going to say. That you could listen to this because it was pretty amazing. My wife is here too, and she said, "Ron, you need to share this on your program." Azt mondta, hogy Ron, erről beszélnek kell a programodban. So this medical doctor, he knows where I stand. He knows that I don't have much faith in their abilities to help with anything. He knows also that I highly respect the medical profession when it comes to accident. You know, nagyra értékelem az orvosok tevékenységét, amikor sürgős esetek vannak, és életet mentenek. De nem annyira jó azokban a problémákban, amelyek ilyen hosszú távú betegségek esetén történnek. Ez bármás. Not only no, but hell no. And we've had those discussions. Szóval beszélgettünk erről. So this time around, ebben az időben, just a week before I met him a year ago, I decided to go on a personal hogy elmegyek egy személyes wellness
programra, to get myself back in the kind of shape that I thought I was in 2 years ago. And at my age, I think this would probably be my last time to really maybe achieve this. So, I know a lot about health and nutrition and all the things to do. So I decided that I'm going to go ahead and do that. One last time and really give the old college try here. And on everything, every aspect of my health. And so all the numbers that we ran last year, I was only a week into that process. They were not great, but they were not fantastic either. They were at the high side of problematic in a few areas. One being high blood pressure. Everybody's pretty much overweight now, still that way. And so here we are a year later, everything that I've done, I've shared some of this with you, and the test results. And of course we had the blood results and all these things. Well, to make a long story short, when he saw all this, he said, oh my gosh, Ron, he says, you have to tell me what you've done here. He says, all your test results, everything came back, not just, it's just in the perfect range and everything. Your blood pressure is perfect. And he says, one of the things that we never see, a person coming in to here, a person your age, we have never found anybody who's got a perfect BMI. He says, you have a perfect BMI, body mass index. He says, you have to tell me, you see this transformation. I mean, you weren't bad when you started, but you're perfect shape. You have a body of a 30-year-old. How did you achieve that in a year? And of course, he wouldn't let me go until I gave him details because he said, Ron, I need to share this with my patients to know that this is possible. And we haven't been able to, the advice that we give and what we've done, people can achieve what we just achieved. So to make long story short, I went through on detail of my program, what I do on a daily basis, my lifestyle. And most importantly, they know that I don't take any pharmaceutical anything. They know my feelings about that. And I said, the main reason why you're asking these questions, you're trying to duplicate what I've accomplished, but you can't do that with the tools that you have. Azokat az So eszközöket is you megismerje, have to understand that I don't do pharmaceutical anything for that reason. And there's natural ways to solve the problem. Now, maybe here in the near future I will share with you some other things that I have come across. That I have found a naturopathic doctor becoming a friend of mine. He's in the United States that has unique herbal blends of stuff that solve problems. I'm trying to get copies of all the ingredients and things that he does because they're phenomenal. And what they do, the results are phenomenal. I'm trying to get those because many of them are not part of our library. And I think they're phenomenal. I think they need to be. So I have to arm wrestle with Dr. George to accomplish that. One of the things I shared with this doc is that I have a secret weapon. Mondtam, hogy van egy titkos fegyverem. And of course that got his attention. Nagyon felfigyelt erre, és ez a titkos fegyverem, ők úgy hívják, hogy quantum wellness. Ez egy olyan technológia, ami segít nekem, ő asszisztál nekem, és ki tudja azt mutatni, hogy miből van hiánya a szervezetben. Ez nem fizikai dolgokat jelent, hanem energia. Természetesen meglepődött. És meglepődött azon is, amiket mondtam neki életmóddal kapcsolatban, mert hogy erről ő az egyetemen abszolút semmit nem tanult. Remélem, hogy az én hatásom, hatással tudok rá lenni, nagyon fiatal még ő,
és láthatja, hogy van más út is, mint amit a nyugati orvostudomány képvisel. És jelentősen jobb. The gentleman who was right ahead of me, meeting the doctor, there's two. I was there Egy másik, at the right time, but there's two gentlemen my age. They were exactly my age. voltak ott Ahead of me, melbetegek is one indulnak, was in a motorized wheelchair. kerekesszékben volt, Obviously, he couldn't get around very good. The other one nem túl was jól nézett ki, really overweight, a másik meg roppant túlsúlyos volt. and their quality of life to Az me was életminőségük számomra really compromised because they could hardly get around. nagyon nem And tetszett nekem, hogy ők when I was sharing with élték az életüket. my new doctor friend here, És ahogy my beszéltem daily ezzel az activities, orvossal, he was amazed that that I elcsodálkozott, run 3 miles. hogy 3 Well, every mérföldet other day, and then I do weight training in between, and és közte trampoline, még edzést is jumping, things like that, csináltam, ugrálós. rebounding. And then the diet is everything. És az az étrend is, amit Is your elmondtam, az medicine. ételek. Your Ugye medicine az is your ételed a food. gyógyszered, a gyógyszered And az ételed. they're not taught that at all in Erről medical school. egyáltalán nem tanultuk az egyetemen. Taking it beyond just food, Szóval, hogyha but az to ételeket organic nézzük, food, and why that's important. szerves ételek And why mellett our teszem food azt. today is part of the problem. Miért? Hát Along ez az with egyik all the probléma various gyökere, az pont drugs, azok az and again, ételek, amazed amiket that nem. I don't take any pharmaceutical drugs. A másik pedig a Pretty much gyógyszerek, everybody semmiféle uses gyógyszerek pharmaceutical sem. drugs, and a number of them. And I says, now compare those people that you saw before me, Ezekkel az emberekkel. and compare me. Tehát ő összehasonlított engem ezekkel az And emberekkel. he was amazed. I know that I opened his mind to a broader world. Okay, so I'm hoping good things Nagyon-nagyon happen there. remélem, hogy jó dolgok lesznek Now, ezen I'm going to is. catch you up. Man, we've got a lot of stuff to do here. I'm trying to find some stuff here that I want to do. Most keresek valamit, amit szeretnék megmutatni nektek. Where is it? Okay. I wanted to find guys, my newsletter A that I hírlevelemben, sent to you. amit küldtem nektek, I put information in there információt about helyeztem el this time change. erről a Friday. változó időkről. 2 hours earlier. Igen, hogy miért tettük át And péntekre. I know there won't be as many people arrive from our European group. Tudom, hogy Because ez it's nem always a change. mindenkinek jó, Um, Európában például. I'm doing it to combine both of them if we can. Igyekszem összekapcsolni a And I wanted kettőt. to go down through my notes here and to share with you. Before we get going, I wanted to share with you something that I think we all need to be on as a permanent info boost. I think from here on out, Egy particularly infobusztot is because of alkottam. what has transpired in the last week. We've made this time change, Tehát day megcsináltuk change, ezt az because időváltoztatást. of an electromagnetic threat Ugye tudjuk, hogy volt ez az elektromágneses by many resources throughout the world. Sok forrásból lehetett erről hallani, olvasni. I don't know how to say this other than there's bad elements within Tehát vannak rossz governments that are trying to harm elemek a this population. kormányokban, and all the research and és mindazok a documentation is kutatók, there to show orvosok, this. akik erről beszélnek, I'm next week or this Sunday I'll put out a new newsletter and I'll show you vasárnap some of küldök that ki egy documentation újabb so you can hírlevelet. read it yourself to know that Olvassátok this el ti is not magatok, made up. This comes from reliable sources hogy honnan is There is származnak facts in ezek a place források, to megbízható show források. these allegations Ugye ezek az why információk they want to do megbízható this. forrásokból származnak. Right in our face. Itt van ez az So I've az created what I call EMF protection. Szóval hoztam létre It's egy the obvious EMF protection, electromagnetic ami azt jelenti, hogy sources that reach us elektromágneses sugárzás on a elleni regular védelem. basis that could be problematic to our health. All electromagnetics are harmful to Nagyon us, nagy káros but hatással certain types of az emberek electromagnetics egészségére. are more Ez harmful az, than amit others. összekombináltam, And ezt most so én mondom. I've identified those
in our library oltásos busztól is under kiküldtem pár imparables. embernek. I've created an info booth called Tehát EMF Protection. létrehoztam ezt az EMF Protection, vagyis sugárzás elleni védelem busztot. And I have that at the end of the hírlevelem newsletter végén. called EMF Protection. It's 4G radiation, 4G 5G sugárzás, radiation, 5G sugárzás, broadband emissions, szélessávú sugárzás, cell phone mobiltelefon radiation, sugárzás, cell tower mobil, radiation, tehát ilyen EMF adótorony microwaves, sugárzás, mikrohullámok, EMF radio, rádió, mikrohullámos sütő, and rádió, TV emanations. mikrohullámok, I've rádióhullámok. also thrown in there A glutathione glutationt is and oxygen befoglaltam, és az to assist in oxigén, protection. hogy segítse ezt a védelmet. This is something from here on out through the next year Ez we need erre to szükségünk have in lesz, place because of the information that's coming forth ezek from az whistleblowers, many of információk, them, amik jönnek trying to több inform the forrásból, public of what the bad guys are trying to do to us, to make us sick. tehát az a It célja can be thrown into the ennek a population, rossz jóknak, hogy but megbetegítsen just bennünket. know that that exists. Tudnotok kell I arról, hogy wanted ez to also létezik, ez share with valóság. you, and I can find it here. Where is it here? Wrong screen. Okay, here it is. Okay, so just to show you kind of where the direction this is all taking, more and more people are finding out. These are professional people throughout the world, mainly in the medical arena, szakértők, szakemberek, research, and orvosok, the legal arena. kutatók, And they're coming across the statistics and data látják a in statisztikákat, reference to what has played out here in the last several hogy mi years. történik az And elmúlt they néhány are évben. putting together major cases. There's grand juries that are being formulated, and they're finding out that this is, Jogi esetek for is example, nagyon sok here's esetben one. This is történnek. called a grand jury petition of vaccine crime evidence. This was sent to Tehát egy a ilyen state here in the United States, in Ohio, sent to the az governor oltás and their attorney general. elleni, And same information has been az sent. oltás, mint bűnög California, elleni petíció. Tennessee, Ez is elindult. Texas, Idaho, Kalifornia, Texas, Florida, Idaho, Florida, and tehát New Jersey. sok-sok államban, New And it's going Jersey-ben to be sent to all 50 states, mind az 50 showing államban the fogják criminal ezt terjeszteni. investigations and the information that they've Nyomozás found fognak kezdeményezni, that we have been subjected to as a people, and the evidence they have found that shows this is criminal. minket embereket erre kényszerítettek, és ez bűntény, ez bűn. So I just wanted you to know where this is all going. I knew Ez this would happen. történik most. I'm hoping Nagyon that remélem, this totally hogy transforms ezt Western teljesen át medicine fogja because they're a alakítani big a component, nyugati as well as making changes in officials and authority in olyan government who will also be változásokat in fog on this. előidézni, Okay. ami mindenre ki fog hatni. Also a statistic. Szintén This van is from the statisztika, CDC. ez a Everybody knows CDC-től. who they are. And I'm just going to take one excerpt here from this. Most nézek egyet This ebből. was a study, a chart. This is from real statistical information Statisztikai gathered by the információkról, CDC. amelyeket a And it shows CDC that gyűjtött össze. this has to do the number of cancer cases per Rettentő 1,000 sok rákos doses eset, administered between amit 2008 and 2020. 2008 és 2020 között. Flu vaccines, okay? And they found these incidences, which were, death incidences. They had a kill rate of point in the general population, Mi történt a a death rate of népességgel? 0.003. Now, that's nothing. That's like Ez semmi. nothing. Ja, tehát, hogy 2020 and three előtt zeros. Okay. milyen Compared to the COVID statisztikai vax, kimutatások voltak.
Összehasonlítva a COVID in the last few időszakkal years, okay, az elmúlt néhány évben, Covax was, the death rate was 0.43. Okay, now that is from their own statistics nagyon-nagyon megemelkedett a 123% more likely to cause cancer hát a than the daganatos flu vax. betegségek száma is roppant megemelkedett. Just to show you what we're dealing with here. Mi is These történik two itt? scientists have published this Két information kutató in peer-reviewed rakta össze studies ezt az információt, showing that the spike protein a tüske obliterated the DNA tanulmányozták repair mechanism az in lymphocytes, sejtállományra which való basically hatás. allows cancer to be unchecked. Hogyan van ez And hatással arra, hogy rákos the cancer rate has gone crazy. Even here where I live, in my neighborhood, we have emelkedtek just a daganatos unbelievable people in my age group. They're just dying like crazy of cancer. It's just almost milyen every week. mértékű It's lett a going daganatos crazy. So megbetegedések just know that megjelenése. we're in some times that are problematic right now. And my intent is to A try szándékom to az volt, hogy help megpróbáljak you segíteni, navigate these hogy waters. eligazodjatok We ezekben a have témákban. a great technology Van egy nagyszerű using technológiánk, quantum technology, quantum kvantum physics, technológia, incorporated in ami a a way kvantumfizikára that épül. allows us to have an advantage, to help our Ennek az bodies előnyét tudjuk identify használni. things that we need in a couple ways Azonosítja where azokat, we amire can, szükségünk van. through our spark scan mechanism, A be able hangvétel to alapján know what our body's preferring ki tudja out of deríteni, the hogy library. melyek That azok az is összetevők, significant. amelyekre a With these high, szervezetünknek what do you aktuálisan call, szükség van. preference scores, És we can preferencia determine sorrendben what we állítja, can use informationally that we need. információs módon And tudjuk in ezt some használni. cases, we Néhány can esetben identify the things that we need, that we can go buy something and use it. Érdemes fizikai formában is megvenni And ezek közül have néhányat, phenomenal results. és nagyszerű eredményeket fogunk tapasztalni. I want to go to, and by the way, the subject matter A téma, that we're going to be talking about today, amiről beszélni fogunk egyébként, okay, is acid a reflux. savas reflux. Now, the reason why acid reflux was selected Azért is választottam because ezt, mert over 25% of the population 25%, vagyis annál is több have this a problem. nyugati népességnek And it's szenvedett el a problémát. It's a problem Ez egy olyan probléma, that is a precursor ami to more serious things előjele happening. sok egyéb And problémának the is. reason why I select this, Szóval azért választottam I've ezt, shared with you hogy beszélek nektek before. róla. We could probably take a whole presentation in the future and identify Hogy the training azonosítsuk, and information that Western medicine hogy provides, megnézzük, hogy milyen információt is nyújt a which is totally nyugati orvostudomány. incorrect. In fact, it's the opposite of what they should be doing. Szóval valójában pont az ellenkezőjét kell annak csinálni, mint amit ők mondanak. This is another one of those subjects. Ez egy másik téma. It seems, and I've mentioned to you before, it seems like Korábban is beszéltem már erről someone nektek. at a very high level Nagyon magas is orchestrating this kind of education Tehát, to purposely take us down the wrong path. And certainly there is an incentive jól to do képzett that, emberek, because when a population is sick, amikor beteg a certain industry makes more money. populáció, And, tehát akkor and egyesek több also fits pénzt right in with tudnak their goals of depopulation. So, and generálni. the statistics would A statisztika prove that out. is bizonyítja ezt. Amikor Western medicine is the third leading cause of death. okozza, I might tehát a want to harmadik vezető say something halálok, about that. az pont az The third orvostudomány leading cause of death, működése. when it relates to things that doctors do Mit is csinálnak az on purpose. orvosok? This is their Mi az, amit protocol, what they've been taught to do, cél and it's the third leading cause of death. direkt csinálnak. Hát ők a protokollt When you végzik, combine all ők the ezt things kell, that hogy happen tegyék. by accident, Tehát nem véletlenek surrounding the ezek, whole Western medical model,
A teljes nyugati orvostudományi modell erre épül. Ez vezető halálos. Erről nem fogtok az órás hírekben hallani. Megalkottam a kutatásokból, a kutatások alapján más kutatók hasonló témájú kutatásai alapján egy újra épített verzióját, a Savas reflux korábban megalkotott infobuszt gyűjteménynek formulájának. Szóval biztos, hogy vannak szeretteitek, barátaitok, ugye tudjátok, hogy életstílust, életmódot oktatok, és sokat szoktam beszélni. Jobb eredményt lehet elérni, hogyha ezeket is hozzátesszük a quantum wellness használatot. Ezt, ahogy látjátok, ez a múlt éven abszolút bizonyítja, hogy azt teszem, amit mondtam. Sok dolgot próbáltam meg korábban. Volt, ami nem működött, de volt, ami igen. Meg kell, hogy értsük. I remember having this conversation with a nurse. Beszéltem egy this very example here. It happened to do with they were prescribing, I think it was a loved one or a member of my family. Egy szerettemnek írtak fel. Antacids. Because having heartburn, indigestion, mert emésztési problémái voltak. I remember having a conversation és beszélgettem ezzel az ápolónővel. About why would you provide miért? An antacid like Tums or a PPI proton pump inhibitor, okay, to a person to solve that problem. What's your medical training on why milyen orvosi képzés bizonyít? Very quickly, and I knew this. I knew what a response would be. Mit is válaszolt? Well, we're trained that person has too much stomach acid. Tehát azt mondta, hogy azért, mert túl sok gyomorsaga van. Normalize that so that we reduce the amount of stomach acid that's creating the problem. Mert hogy ez okozza a problémát, hogy túl sok gyomorsaga. I knew they'd say that. And so I educated her about real science, not fake science, because they are going on, and I want you to know this. It is fake science. There is no science anywhere that supports what they're doing. Just so you know that. Okay? And this is what they do. They've been getting away with this forever. How do I know this? Well, I read all the lawsuits against them. Rettentő sok per van orvosok ellen. So, you have to understand, akik tudják a valódi Americans spend a whopping $13 billion a year on over-the-counter, what's called OTC, antacids, hatalmas üzlet. Acid neutralizers, and what is called prescription proton pump inhibitors, called PPIs. Okay. These are the most popular anti-reflux medications on the market. It's estimated that 27% of the American public are taking antacids. That's right. It's just huge. And 15% are using more serious PPIs. Now, some of the names that are more commonly used on the PPI side are things like Nexium is one, Prevlicid, okay, there's Prilosec, okay. Now, what these things do, they inhibit the production of your stomach to make acid, to make the acid. They're saying you have too much acid, so these things will reduce the acid. Okay. A gyomorsavval kapcsolatos. And it's really interesting because nagyon érdekes, mert ha olvasom, I've just seen it online, I don't have any of this stuff, but
on the containers that people take on these products, you'll see that there's a warning on there. And the warning is for you not to take this very long. Maybe like a couple weeks kind of stuff. But yet doctors are prescribing this stuff és ennek for ellenére years. az orvosok Now, I want you to know évekkel long-term keresztül use szeretik ezt of az things embereket. that take away your acid or reduce your acid is really problematic. Csökkentjük a gyomorsavat. Ez viszont Antacids valóban like problémát Tums jelent. actually neutralize your stomach, and it Ha semlegesítjük, blocks the production of it. Now it's a temporary thing, okay? időszakosan And it also has in it medications that contain, vannak olyan gyógyszerek, again, pharmaceutical drugs always have szeretnek az poison, emberekkel, okay? One's called aluminum hydroxide. alumínium Aluminum hidroxid, hydroxide. It's toxic ez to the body. mérgező a It szervezet impairs számára, your body. So nagyon rossz you hatása want to van a look at szervezetre. the ingredients to see if Ha there's something in megnézzük there az like called összetevőit, aluminum hydroxide. és tehát a gyógyszernek megnézik az összetevőit, és akkor ott van So hogy if alumínium you regularly suffer from heartburn igen veszélyes. or Akkor acid van ez a reflux, szívégés és and a are using savas PIs, reflux mellett, or what's called OTC antacids, you want to pay real careful tehát attention. hogyha a savlekötőt vagy ilyen gyomorsav csökkentőt írnak fel, akkor nagyon oda kell figyelni. This last month, Múlt there's a hónapban doctor, a volt medical egy doctor, orvos, amerikai, a sharp guy, okay, one of the few that's, it's really azok interesting közül, how some of these doctors, and there are very few of them, start looking at what's happening megfigyelték, to hogy their mi patients, történik egy not getting beteggel, results, and realizing mi az there's got to be a eredménye better way. a gyógyszeres And kezelésnek, they break out of the box and they start doing their own és amikor investigations. látták, hogy nincsen They normally eredmény, get in trouble as time goes akkor on, ezt abba hagyták ezt a but kezelést. this is a Midwestern doctor. He took a deep dive into this problem with antioxidants, probably a better name, antacids, suppressing Ezt a sav ellenes szert acid production and stuff. tanulmányozta ez az orvos. So this doc said that PPIs top the list of medications that are routinely prescribed Az egyik by leggyakoribb providing minimal gyógyszer, amit benefits and felírnak causing real orvosok harm. embereknek, This ez a is what his savlekötő. review was. And so he gives an overview of this in a publication that he's titled A népesség, Stomach Acid is Good for You. Okay, that's the name of it. tehát Stomach acid pont arról is van good szó, for hogy a you. gyomorsav Might az note jó, that, read that. arra szükség van. So what's the primary cause of Mi acid az reflux? Well, elsődleges oka? acid reflux occurs when the contents Akkor jelenik ez from meg, your stomach backs up amikor into a your esophagus. gyomortartalom It felmegy, causes visszajön, stomach acid to irritate the lining of your irritálja esophagus. a nyelőcsövet. Other common names that are known for this are like heartburn, indigestion, Szívégés, gastroesophageal reflux disease. You don't have to know that big name, but it's called GERD, hát G-E-R-D. GERD ez a If you experience these kind of things more than twice a week, you're likely that you have GERD, which is tehát, hogyha a more serious thing. hetente több mint Now, I kétszer want you to know, in my life, I've been akkor one of érdemes these tudni, hogy ez a candidates. probléma fennáll. That's why I've learned enough about this kind of stuff and doing Miért research, is because merültem bele ennek a many kutatásába? things that I talk to you about, Sok dolog, amiről I've been there, beszélek done that nektek, myself, and I've learned ways how to solve mondtam, the hogy problem. én magam And is so I've had this before, and részese I've been voltam, able to átéltem, remove it by making lifestyle changes. de nem gyógyszeres in my diet. kezeléssel, hanem életmódváltással Use your tudom medicine and ezt your medicine rendezni. is your food. Okay. Ugye But it's még a burning egyszer mondom, hogy sensation. az ételed legyen a gyógyszered, és a If gyógyszered legyen az turn ételed. into cancer, it can destroy your esophagus and burning the lining. And it has to do with this, nagyon it's, I'll be talking about this a little bit later, but it's nagyon this valve at the bottom of your megnövekszik, esophagus akkor that sokkal empties súlyosabb into the problémát stomach. fog okozni. Okay. It's the lower esophageal sphincter valve. And you know, this sphincter valve is pH sensitive. Man, how cool is it that we are made, Ilyen that we have pH-val
building a technology in our organs that if you have if there's too much acid, it will actually shut it, close it properly. If the stomach acid isn't acidic enough, it actually is left open, and that acid can come up in the esophagus and create all kind of problems. Tehát, hogyha feljön a nyelőcsőbe, akkor mindenféle problémát. Long term, a lot of this has to do with lifestyle, but most of it is stomach acid. So we're going to talk to you about what we can do to solve this problem. We have way too little hydrochloric acid in our stomach. And as we get older, and that's a gyomorsav ott kell, hogy legyen. Gyomors Monika, vagy nem? Acid reflux comes from older people Minden embernek fontos, hogy legyen megfelelő mennyiségű gyomors. A nyugati orvostudomány ennek pont az ellenkezőjét vallja. Nem véletlenül. Vannak más okok is, amiért a gyomorsav megjelenik, mert hogy feljön. Hiatal hernia, and that's basically you have this valve, okay? It's open, and the gastric juices back up into your throat, okay? And so this Spencer valve doesn't shut all the way. So when that happens, they call it hiatal hernia, and you get that acid coming into your esophagus, and that's what the burning is. Tehát egy másik okáról is szó van itt. Very common for obese people to have that problem. Just because they're obese, there's a mechanism there with too much fat that actually keeps that valve open, and you have problems as well. When people use certain medications, now this is okay. Most people use sok ember gyógyszert használ, things that interfere with that valve closing properly are bronchial dilators. Another thing called calcium channel blockers. Tehát vannak these are blokkolók, blood pressure meds. a vérnyomás csökkentők, there's nitroglycerin, and there's opioids. These things interfere with the valve properly closing. You have another thing. Van egy másik dolog is. Ha hangosabban beszélek, jobb? Vagy mindegy? Things like for certain people, néhány ember tomatoes are very acidic. nem bír paradicsomot Spicy tenni, foods sem? can do it. Carbonated beverages can do it, and even coffee. A kávé is rossz hatással van ezeknek az embereknek. Now, one of the ones that I've had not myself, nem velem történt meg, egy barátommal. It's very common. Nagyon gyakori. Helicobacter pylori Helicobacter pylori. That's the name that we use it. H. pylori. It's a bacteria. Ez egy baktérium. Lives in the stomach acid. A gyomorsavban There was a study found that 82.5% of patients tested 2% az embereknek, akiknek ilyen problémája van, a gyomorsavval van baja. Tehát itt van a baktérium, ez ott lakik, ez a baktérium ott lakik a gyomorban. Magas, tehát hogyha magas a gyomorsav, akkor ez a baktérium elpusztul. H. pylori can't exist. It kills them. But we have low stomach content. De amikor alacsony ez a gyomorsav szint, the claim to fame that H. pylori has, what it does, it burrows holes into your stomach lining. They call that ulcers. And I knew a guy who died of a bleeding ulcer. Na most jobb-e? Halló? Jobb-e most? Many years ago, probably 30-40 years ago. Szóval vannak olyan ételek, amelyek hatással vannak, a dohányzás is egyértelműen, és az ételek, bizonyos zsírok, a csoki, a kávé, jó, köszönöm.
A cukor nagyon rossz hatással van. Jó, köszönöm. Szóval sok oka lehet ennek. Nézem az időt. Itt van még valami. Az emésztéssel kapcsolatos. Hogyha nincsen elég gyomorsav, akkor nem jó az emésztés, és ez mindenféle problémához vezet, például aszmához. Nekem volt aszmám, és úgy hiszem, hogy ez összefüggésben van azzal, hogy alacsony volt a gyomorsav szintem. Most már nincsen aszmám. Bőr problémákat is előidéz, gólyak problémákat is. És az érzelmekre is hatással van. A depresszió, a migrént előhozza, oszteoporózis, csontritkulás, és az immunfunkciók is romlanak. Egyes típusú cukorbetegség, lupus, szklerózis multiplex. Ezek mind kapcsolatban állnak azzal, hogy nincsen megfelelő hidroklórsav a gyomrunkban, ahogy meg tudjuk emészteni az ételt. Szóval az alacsony gyomorsav szint az az igazán probléma. Szóval ez igazán érdekes. Az alacsony gyomorsav szint az immunrendszerre is kihatással van, a káros patogének elszaporodásával. 2021-ben csináltak egy tanulmányt. Azt találták, hogy azok a betegek, akik bizonyos gyógyszereket szedtek, tehát ezt a gyomorsav csökkentőt, nagyobb eséllyel lett veszélyes nekik a COVID is. 77%-kal magasabb a kockázata a halálnak. Az első számú védelmünk, ugye a 77%-a az immunrendszerünknek innen ered a beleinkből és az emésztőrendszerünkből. Ez aztán összefüggésben van szívbetegségekkel, demenciával, tüdő- és vesebetegségek okozója lehet. A vesebetegségek 140%-kal megdövekednek. Tehát akik ilyen gyógyszereket szednek, a vesebetegség aránya 140%-kal megnövekszik. Nagyon-nagyon fontos, hogy megfelelő mennyiségű gyomorsavunk legyen. Let me see what I wanted to share with you because I think basically it's our diet, okay? Szóval nagyon fontos az étrendünk. There is, let me see if I can, the stomach acid is made Tehát a gyomorsav hydrogen and chloride. hidrogénből és klórból jön létre. Tehát a feldolgozott ételek, élelmiszerek, amit az emberek nagy része fogyaszt, nem jó, nem tartalmazza ezeket. Szóval akkor mit is kell fogyasztani? Gyümölcsök, zöldségek, protein tartalmú húsok, a himalájai só, a zöld leveles növények. Szóval a nyugati orvosok azt találták, hogy a mitokondriumaink nem jól működnek. Ezeknek a funkciója nem jó, akkor
a gyomorsavval problémák lesznek. Tehát a mitokondriumok működése és a gyomorsav is összefüggésben van. Nagyon fontos, hogy ezek a gyógyszerek, ugye a savlekötők lecsökkentik a gyomorsav termelést, és sokkal több problémához vezetnek egészségügyi téren. Szóval, hogyha ilyen gyógyszereket szedsz, akkor mondd az orvosnak, hogy szeretnél más módszert kipróbálni. Szóval beszéltem arról a természetgyógyászról, akinek csodálatos gyógynövényei vannak, majdnem mindenre. Csodálatos kombinációi vannak, amelyek nagyon hatékonyan tudnak működni erre a problémára is. Egy listát kaptam tőle azokról a dolgokról, amelyeket érdemes használni, és javasoltam, hogy ami még nincsen benne a könyvtárunkba, kerüljön bele. Tehát a cukrot érdemes elkerülni, és minden feldolgozott ételt. Jó, tehát gyümölcsöket, zöldségeket, mediterrán étrendet érdemes folytatni, fermentált ételeket fogyasztani, vagy magas minőségű probiotikumokat. Ez segít a megfelelő emésztésben és a gyomor jó működésében. Itt a természetes gyógymód a reflux problémára. Ezek azok a dolgok. Nagy része benne van a könyvtárunkban, és egy része az infoboost, amit megalkottam, hogy használjátok. Ez az infoboost nagyon fontos. Erről is beszéltem az orvossal, akinél voltam. Tehát az információ, itt vannak az információk. Amerikában nagyon, tehát a modern kor emberének a szervezete tele van toxinokkal, amelyek a mikrobiomunkat rombolják, és blokkolják a receptorainkat. A kulcs ehhez a tápanyagok bevitele. Amikor megnézem, tehát kérdezte az orvos, kérdezett engem az orvos a koleszterin szintemről, benne volt a tartományban, de a tetején, az elfogadhatónak. Én tudom, hogy ez mennyire hamis dolog, de tudom azt is, hogy mennyire problémásak a gyógyszerek. Tehát mesterségesen állítanak valamit elő, de ez egy másik találkozás témája lehet, hogy ez mekkora átverés. Ők pedig egy vagyont keresnek ebből a említett gyógyszerből. A valóság, a természet, tehát a valóságban nincs is összefüggés a koleszterin és tehát amit mondanak, az nem fedi a valóságot. Nincsen kapcsolat a statinok és a koleszterin csökkentés között. Itt vannak azok a dolgok, amik benne vannak a könyvtárunkban, nagyon hatékonyak, és azért alkottok infoboostokat, mert az információ, amire a szervezetünknek szüksége van, az eljut oda, ahová ahol szükség van rá. Ezek a mitokondriumaink. Aloe juice, and I'm not going to go, we don't have enough time. Aloe juice, okay,
apple cider vinegar, almaecet, astaxanthin, astaxantin, nagyon hatékony. If you have an H. pylori infestation in your body, which means you've got low stomach acid when you have that. Tehát, hogyha ez a Baking H. soda is something that I eat pylori every day. Now, betegségünk van, akkor az recommends alacsony not to do gyomorsav baking soda every day tartalmat jelent, because vagy it gyomorsav interferes szintet. with A reducing the szódabikarbonát acidity in the ismét body. megemlítem, But I mert do it csökkenti a savasságot a in a szervezetben, different way. Okay. de másképpen. Yes, that's correct if you take too much of it. I only take a quarter Nem of a kell túl teaspoon sokat szedni just belőle, before I go to bed. And it's mielőtt, after I've tehát gone through lefekvés the előtt, digestion process. In other words, I wait 3 to 4 hours tehát without eating any food. 3-4 The órát digestion is complete. várok Now you can. étkezés Now it's után, okay to have some baking soda there, sodium és bicarbonate. akkor tehát egy deci vízbe teszem ezt a szódabikarbonát, egy negyed teás kanállal, és ezzel tudom lúgosítani a szervezetemet. Olyan környezetet hoz létre a szervezetben, ami jó a szervezet számára. Gyömbérgyökér, a savanyú káposzta, hogy a megfelelő mikrobiomot felépítsük a emésztőrendszerben. Erre szükség van, erre a savasságra. Az epetermelés nagyon fontos. Egy másik aminósav, glutamin, papaja, a papaja egy enzim, a fehérjét bontja, a bromelain is, az ananász hatóanyaga, proteolitikus enzim. Segíti az emésztést ugyanúgy, és fájdalomcsillapítóként is működik. A pepsin, az is fontos. A betain, ez is egy összetevő. Ezzel kapcsolatban van egy saját tapasztalatom. Mi is történt? Hogyha tehát nem biztos, hogy szükség van rá. A slippery elm, igen, az is nagyon jó, és a keserű anyagokra is szükség van. Szóval ezt a problémát meg kell oldani. Mindezek ott vannak a könyvtárunkban, ott vannak ebben az infobuszban. Jó, akkor most nézzük a kérdéseket. Hogyha nincsen kérdés, akkor nincsenek itt most kérdések jelen pillanatban. Nézzük a csatot. Jól van akkor, ha nincs kérdés. Ha van kérdés, írjátok nyugodtan itt a Q&A részbe. Próbáltam olyan dolgokról beszélni, ami érdemes alkalmazni. Tehát a népesség több mint 25%-a szenved ettől a savas refluxtól. Tehát Kasia elmondja a férjének az esetét, hogy gyógyszert szedett,
Étrendet változtattak. Thank you very much. És csodálatos eredményük lett. Okay. Exactly. I think what was mentioned, Amiről where you mentioned beszéltünk, about peppermint and spearmint having a negative effect on the valve, that's something unique menta, to certain borsmenta, people. Okay, in general fodormenta. population, that shouldn't be an issue. That surprised me too when I saw that. Én nem tudom, hogy itt lehet-e írni egyáltalán. Csak én most nem tudok meg se szólalni feléjük. Aha. A chatbe írnátok, hogy értatok-e kérdést? Azt mondja, nikotin tapasz, hol lehet 1 mg-os tapasztalni? I have one question. It looks like it's in Hungarian, so Yes. Agnes, could you please translate it into the chat? Oké. Thank you. Tudom, nőre tartozik a nikotin tapasz. Where can we buy nicotine patch to Jézusom, jaj. The question is, where can we buy nicotine patch to neutralize vaccine effects? Well, that's not related question, but. So I'm finding out when I have the two groups here. Amikor a két csoport is van, akkor igen, akkor merültek fel ilyen kérdések. Akkor először fejezzük be. So Dora, your question there again. Mi volt akkor a kérdés, amit 21 napig? That we have to use for 21 days. Okay. Hát szerintem gyógyszertárban lehet kapni, nem? Statisztikailag azok az emberek, akik egy fiatal ember, a 20 év körüli, műtötték ilyen savas problémák miatt. 95%-a a műtéteknek nem szükséges. Egy fiatal ember, akinek tehát ilyen magas gyomorsav problémája van. Tehát valójában a legtöbb embernek alacsony a gyomorsav szintje, ez okozza a problémákat. Minden, amit tehetünk, véleményem szerint ételekkel kapcsolatos. Mindig vannak módok, hogy megoldjuk ezeket a problémákat egyszerűen életmódváltoztatással. Vannak tesztek, nem mentem itt most bele részletekbe,
az időhiány miatt, de vannak tesztek, amiket meg lehet csinálni, hogy ellenőrizzük, hogy mi is a hatás, hogyha túl sok vagy túl kevés a gyomorsav. És akkor ebből egyértelműen kiderül, hogy sokkal nagyobb problémákat okoz a alacsony gyomorsav szint. Van-e más kérdés? Hát én nem tudom, hogy ide lehet egyáltalán kérdést írni. Nicotine patches are available all. Hát igen, boltban, drogériákban lehet kapni a tirakasa. Igen, és hogy a témával kapcsolatos kérdéseket várjuk. Nincsen, azt mondják a gyógyszertárban, 1 mg-os, 21 mg-os. Aha. Igen, azt hiszem, hogy ő elvágta 4 részre, de ezt akkor el se lehet vágni. Értem. Jó, akkor... Yeah. Okay, so yeah, so the hiatal hernia is actually very common, and I addressed that a little bit. That's where Ez nagyon gyakori probléma, amikor nyitva van ez a... Tehát amikor feljön a gyomorsav, a nyugati orvostudomány gyakran szokott műtétet javasolni, mert szerintük ez jó megoldás, de különböző dolgokat említettem, amelyek természetes módon tudnak segíteni ezen a problémán. Mindig jó, hogyha műtét helyett valami barátságosabb megoldást találunk. Az életmódváltoztatás például. Az orvosok, hogyha erre fókuszálunk, hogy kiegyensúlyozzuk ezt a folyamatot infobusztal, tehát ezek az összetevőket, hogyha alkalmazzuk az infobuszban, tehát akkor hangmintára javaslom, és 50% és a fölött is beállítani. Ez segít, hogy jobban működjön az emésztésünk. Lehet, hogy egyeseknél ez jobban fog működni, másoknál kevésbé. Ugye a limbikárk egy személyre szabott rendszer, azt az információt segít nekünk megkapni, amire szüksége van a szervezetünknek, azért, hogy jobb életminőséget tudjunk magunkénak. Okay. Jó, itt most fogalmam sincs, hogy megy át a másikba, de azt tudom, hogy együtt van az amerikaiakéval, és akkor ez most nem 1 órás, hanem 2, de szerintem már elkezdődött a másik óra, de mindjárt kiderül. Is that Jer? Hey, Jer. Go ahead.
Fantastic. In this study that I read, didn't give that detailed explanation. That's good to know. Nagyon jó tudni azokat a részleteket, amelyeket ezzel kapcsolatban meg fogok osztani. Is trying to repair our bodies without going through surgical procedures, because we know statistically 95% of those are not necessary. Tehát akkor még egyszer mondom, hogy a sebészeti beavatkozásoknak, itt amit szoktak javasolni a savas reflux kapcsán, 95%-a nem. Nem szükséges. Last question. Amúgy érdemes megnézni Ronnak az 1 évvel ezelőtti felvételeit, tényleg nagyon sokat fogyott. Csak ugye minden héten látjuk, és ez nem tűnik fel. I think that before we leave, I think that the story, the takeaway from all this is that most of the people who have a legtöbb ember, akinek ilyen problémái vannak, savas reflux, szívégés, alacsony gyomorsav szinttel áll összefüggésben. És akkor még egyszer mondom, hogy az életmódváltoztatással nagyon jól lehet ezen változtatni, ahelyett, hogy belemenjünk egy műtétbe. A limbikát használatával pedig segíteni tudjuk ezt a folyamatot. Legyen csodálatos hétvégétek, akkor jövő héten találkozunk. Na, akkor mégiscsak ennyi volt. Kasha, I'm back to you. It looks like there's some. I'm trying to see how this is going to work. You can't hear them, and they can't hear you, but I can hear both of you. Igen, tehát akkor most megállítjuk a felvételt.